Kisfaludi Mór, Kisfaludi Sándor unokaöccse. 1848-ban vezetésével alakult meg a városban a nemzetőrség. Az esküvője napján indult el, hogy csatlakozzon a szabadságharchoz. Perccel Mór seregében harcolt, Jelasics ellen védte a hazát. A dombormű alkotója történelmi jellemrajzát emelte ki alkotásában. Igyekeztem egy olyan hozzáillő képet találni, mi által tudtam ábrázolni ezt a valamiféle ellenállását, passzív ellenállását, amit a korábban a Habsburg önkénnyel szemben a elődei tanúsítottak. Őt meghurcolták, Kusteinba került, Aradon, várbörtönben volt, és ő nem bocsátott meg, hát Deák hiába is akarta abba az irányba tendálni, hogy hát itt a kiegyezés. Ő megmaradt annak a nem engedjük a 48-ból jellemnek, és válogattam a képek közül, hát nagy választék nem volt, de volt egy 40-45 éves korabeli képe, amin egy jóképű Dömanics féle arc, hát ezt nem akartam, mert nem illett rá, és a végén ezt a mogorva, idősbe ábrázolást választottam. Ebben benne a katona keménység, benne a magyarság, benne a huszárság, benne a Szilai kuruc. Az alkotást a művész és Pap Imréné várkapitányasszony leplezték le és adták át a közönségnek. A dombormű a várcsárda falára került, így állítva emléket Kisfaludi Mórnak. Körülbelül 20-25 éve már, hogy mi szerencsés gazdái lehetünk ennek a háznak, hiszen akkor megkeresett minket szintén a város, hogy vegyük kézbe, ugyanúgy, mint hogy a Sümegi várat is kézbe vettük 30 évvel ezelőtt. Tehát akkoriban ez az épület nagyon romos állapotban volt, és nem volt méltó Kisfaludi Mór és családjának emlékéhez. És akkor mi ezt megkaptuk, kézbe vettük, sok gondolkodás után csárda lett belőle, nagyon sok vendég örömére. Az emléktábla eddig is itt állt ezen a helyen, most pedig egy képzőművészeti alkotás is őrzi a honvédő emlékét. Pap Imre várkapitány és a Sümegi Városvédő és Szépítő Egyesület elnöke koszorúzták meg. A Szép Múltú Egyesület kiemelt feladatának tekinti a sümegi hírességekről történő megemlékezést. Kimondottan kötelességünk felhívni minden eszközzel a figyelmet arra, hogy bizony-bizony elveszhet az, amit hát ezer éven át próbált a magyarság megtartani, és ebbe a mai globalizálódó világba ez kimondottan a feladata az olyan egyesületeknek, mint a Sümegi Városvédő Szépítő Egyesület is. Ez a változás, ami napjainkban zajlik, még nem tudjuk, hova fog vezetni, de mondjam azt, hogy a legkisebb eszközt is fel kell arra használnunk, azt gondolom, hogy legyen jövője ennek az országnak. És aki elmegy mondjuk a dombormű mellett, és mondjam azt, tényleg összeszorított szemmel néz ránk, úgy nézem Kisfaludi Móráról a domborműről, annak remélem, hogy eszébe fog jutni, hogy hosszú távra gondolkodjon hazánk sorsát illetően. Az Egyesület alelnöke ismertette az ünnepségen Kisfaludi Mór életútját, történelmi munkásságát. A kiegyezés után 1867-ben elvállalta Zala vármegyei főcsendőrbiztosi tisztet. De rájött, hogy az osztrákokkal történt kiegyezéssel képtelen megbékélni, és egy év múlva lemondott tisztségéről. Feleségével és gyermekeivel sümegi költő egykori vár alatti majorján élt, és egyre fogyatkozó birtokain gazdálkodott. Ugye nem ismersz, a szabadság csatáiban kard voltam én, s éppen találd a te kezedben, villogtam a vérmezején. Az Egyesület tagjainak előadásában verseket hallgathattak meg a résztvevők. Szeresd hazádat, és ne mondd, a néma szeretet szűz, mint a lélek, melynek a nyelv még nem védhetett. Tégy érte mindent, éltedet, ha kell, csekébe vedd, de a hazát könnyelműen kockára ki ne tedd. Él még a magyarok nagy istene, jaj annak, ki feltámad ellene. Az Isten is segít, ki bír velünk.
szabad népek valánk, s azok legyünk. Szívünk elszánt keserv, markunk vasat szorít, s csatára milliók imája bátorít. Ó, drága véreink, vagy élet, vagy halál, de szolganépre itt a zsarnok nem talál. Az emlékezéshez a Sümegi Fúvós Zenekar teremtett emelkedett hangulatot.